Miért lett másképp, mikor így se lett jó senkinek? Miért lett másképp, mikor nem volt semmi baj veled? Értem, s elhiszem, hogy nekem születtél, hogy nálad jobbat úgysem várhatok. Ő, aki felhívott, hogy hozzám visszatér, s róla szépet alig mondhatok. Miért lett másképp? Sorsom háthatnám, hogy vagy nekem. Miért, mondd, miért lett másképp? Tudom, tévedés, de megteszem. Te vagy a megnyugvás, én keresem a bajt. Bolondot fogtál, érd be ennyivel. Amikor felébredsz, én arra kérlek majd, hogy szépen öltöz fel, és felejts el.